Kasma, a 14. példa. Kasma, egy ősi régészeti helyszín Peru északi partvidékén. A Kasma völgyben, amely egy jelentős preinka civilizációhoz kötött épületegyüttes. Egy komplexum, az időszámítás előtt, tehát Krisztus előtt 3. századra datálható, és a környező tájjal együtt, különösen a nap járásával és az évszakok összhangjában épült meg. Így sok kutató csillagászati megfigyelőhelyként tartja számon. Főbb jellemzők: épületegyüttes, 3-szoros fallal megerősített, erődített templom, 2 másik jelentős épület, az obszervatórium és az adminisztratív központ, 13 egyenlő távolságra lévő hasábszerű torony a domb gerincén, valamint a Cerro Mucho Malo nevű természeti képződmény alkotja az összetett települést. Csillagászati funkció. A település részei úgy lettek elhelyezve, hogy az év minden napján meg lehessen figyelni a napkelt és a napnyugta pontos helyét, különösen a napfordulókat és a napegyenlőségeket. Ehhez mesterséges horizont létrehozására is szükség volt, amihez fejlett természettudományos ismeretek kellettek. Napkultusz. Az egész épületegyüttes egyértelműen a nap tiszteletét szolgálta, amely központi szerepet tölt be a helyi vallásos életben és a naptári rend kialakításában. Jelentőség. Csaszma rendkívül fontos lelőhely, mert még a korai civilizációk tudományos és vallási életének összefüggéseit is jól példázza. Az itt megfigyelt építészeti összhang és csillagászati pontosság megerősíti, hogy a preinka kultúrák egyike volt a dél-amerikai első fejlett civilizációnak, akik a természeti jelenségeket szentnek tekintették, és ezek alapján szervezték az életüket. Összességében a Csaszma egy olyan régészeti helyszín, amely a napkultusz jellegzetes példája. A preinka civilizáció természetszemléletéről, vallási gyakorlatáról, ismereteiről szolgál fontos információval. Elmélet. Csaszma a Karal szupercivilizáció egy városa, hatalmas kiterjedésű, nagyon jelentős városa lehetett a Karal civilizációnak. Az épületek nem látogathatóak, csak a város előtti falsor, amit az inkák vagy elődjeik építettek. Maga a civilizáció romjai veszélyesek. Minden más a Karal civilizáció építménye. Nagyon elkülönül az inkák fala a város építményeitől. Amúgy el lehet gondolkodni, hogy minek építettek az inkák a falat. Nekem olyan érzésem van, hogy a város romjait el akarták szeparálni a környéktől. Gondolok itt, hogy a szennyezett, mérgező port fújt a szél, és ennek akartak gátat vetni. Gondolom, nagy volt az elhalálozás. Persze, ez az én elméletem. A nagy kocka a város területén feltételezések szerint egy piramis maradványai lehetnek. A növényzet, az élet távol marad a várostól. Egy éles vonal van, és az épületek és az élet között. A civilizáció olyan szennyezés érte, amitől a növények, állatok nem élnek meg évezredeken át, de akár évtízezreken, vagy akár évszázezreken át nem tér vissza. Ügyesek voltak. Szóval egy újabb példa a Karal szupercivilizációra. Szép napot nektek, sziasztok!